Dicsértessék, emberek, fiúk, lányok! Na, a mai nap folyamán robogó napot tartunk. Íme itt mukszik a padon egy Leonardo da Vinci. Jaj de Fincsi. Na, történt az eset, hogy az ügyfél arra panaszkodott, hogy a feneke jár gázadásra, meg amúgy is, nagyobb sebességnél, kisebb sebességnél is. Mondjuk nem azért, mert olyan borzasztó nagy teljesítménye van, azt hiszem, ez 150-es livakergetőnek, hanem azért, mert csapágyas maga a hátsó kerék. Na most mi ezt szétszettük valójában. Ugye ebbe a szarba is 2 csapágy volna, de ezeknek a csapágyaknak semmi bajuk nincsen. Tehát nem lógnak. Itt valójában, ugye, hogy a kereket, a kerék felrögzítésre került volna annó, ugye nem voltak normálisan meghúzva, ugye ide jön egy távtartó, ide jön ez a csapányozott rész, felbírnám tenni, aztán ugye van neki egy alátét, meg egy önzárós anya, majd egy kontraanya, aztán ezt le kell húzni egy bizonyos nyomatékkal. Most itt az a legnagyobb probléma, hogy a csavar nem volt meghúzva, vagy a gumis, vagy nem tudom, nem húzta meg rendesen, és ez bizony kicsit megkotyogósodott, de végeredményben nem akkora probléma ez, mert ugye bordás tengelyen van őkelme, aminek a bordás tengelynek a vége meg kúbba záródik. De az a dolognak az egész lényege, hogyha itt lehúzod rendesen, ugye akkor oda nyomod a kúpra, azt akkor nem fog mocorogni, csak ugye ezt már hamarabb észre kellett volna venni, mert mondjuk még nem szopósította meg annyira a felninek a belső rovátkáját, de erre oda kell figyelni, mert hogyha így használjuk, akkor teljes mértékig ugye ennek van egy hüvely része, azt lebírja akár darálni is. Úgyhogy elmossuk a cuccot, bezsírozunk minden kutyafaszát, meg arra is eltakarítunk mindent, mert botrányosan néz ki. Akkor összerakjuk, meg ilyenek azért vannak nála, hogy hát mi ez ez is botrányosul néz ki. Fityeg, lötyög, tiszta retek, majd ezt is megcsináljuk, de hát erről is már jön le a szinter. Valószínűnek tartom, hogy valamikor eresztett ez a fékfolyadék, vagy mit tudom én, nem húztak csövet a légtelenítőre, azt ráment. Vagy ugye általában ezek a Leonardo da Vinci Apriliák, ezek Olaszországból vannak, ugye a tenger mellől, a tengeri só, ugye lemarja ezeket a dolgokat, tehát amik onnan érkeznek, motorbinyiglik, azokon lehet rajta látni, hogy az nem éppen Közép-Európában használták. Na mindegy, ezt megmókoljuk, utána még van nála olyan, hogy hidegen nehezen indul, meg mit tudom én, fel van írva a papírjára, de itt a ügyfél már besegített, tehát szétbontotta itt az elejét, nem tudom minek, erre is mókolgatott, mert látom, hogy új bilincseket rakott föl, tehát ilyen szétszedve érkezett ide ez a motorkerékpár, amit nem nagyon szeretünk. Elhiszem én, hogy segíteni akartok, meg amit tudtok, megcsináltok, érted, de hát na, utána meg mi kilódjunk vele, hogy összerakjuk. Tehát ezzel, hogy szétszeritek, akkor széthányjátok a csavarokat, azt akkor nekem kell gondolkozni azon, hogy milyen csavar, hova való, meg abszolút nincsenek benne gyári csavarok se, érted? Itt, hát ezek vasedényes csavarok, érted, a Keravilból. Nekem kell itt gondolkozni rajta, hogy mit hova tegyek, az sokkal többe kerül, mint hogyha így, úgy idehozod, ahogy az megtervezte itt a olasz
mérnök, aztán majd mi szétszedjük, mert akkor amit kiveszünk belőle, azt tudjuk, hogy hova való. Még hogyha az ugye nem is gyári csavar. Általában meg szoktuk jegyezni, hogy mit honnan veszünk el, és azt általában oda is szoktunk visszatenni. Természetesen vannak változtatások. Benne van, amikor mi is pótoljuk a csavarokat, meg mi egymás, de nem szeretjük, amikor így félig szétbombázva hozzátok ezeket a gépsárkányokat. Na, ott van egy gyönyörű francia Peugeot. Lehet, hogy erről már volt videó, de hogyha volt róla videó, akkor megismétlem önmagamat. Ugye ez a motor binyigli, idehozták, hogy ezt meg kell csinálni, így nagyjából, és nem is idehozták, mert én mentem el érte. Ott a háznál én még megmondtam, hogy kell rá egy karburátor, kell rá amaz. Ugye ez is ilyen félig szétszedett fostalicska, meg most is fostalicska. Aztán beköptem egy ilyet, hogy hát 20 000 forintra egy új karburátor, mert ugye a karburátornak maga a Schuber háza, a Schuber ház rész, az is el volt törve. Maga az automata szívató is bele volt szakítva, tehát bele volt rohadva. Nem tudom, 3-4 évet álltott. Ugye azt mondjuk még nem is láttam akkor, hogy a patkány megette a vezetéket, érted? Teljesen szétrágott erre mindent, a potykány. Azóta bazd meg jár a méterepre, azt nyomja kifele, érted, a részgurigákat a seggelyukán. Na, úgyhogy ezt a motor binyiglit, azt mondta az ügyfél, hogy hát ő 20 000 forintot se szán rá, úgyhogy mennyi veszem meg, vagy mennyi viszem el, mennyit takarítom el a portáról. Mondtam neki egy jelentéktelen összeget, természetesen azt mondta, hogy nem. Kicsit ráraktam, aztán végül is elhoztuk nagy vesztemre, de hogy minek, azt nem tudom. Azért, hogy itt szopassam saját magamat. Ja igen, mondom, hogy ez a fostalicska, ez a miénk. Ez a miénk sajnos, aztán valahogy életet kell bele lehelni. Annyi már, hogy felraktunk. Ugye az új karburátor, a gyári karburátorja, ugye az egyrészt kurva drága, meg utángyártottban nincsen. Most felraktunk rá egy kínai 17-est, és ezzel mukszik a gép, tehát mint ahogy szoktam említgetni, azt lássátok, hogy néz ki, egy rakáshos az egész, de rakunk rá egy gyújtást, aztán rárúgunk. Füstöl, mint az istennyila, de legalább tudjuk, hogy van kenés, ugye? Vagy a lerakódás miatt füstöl így, ki tudja, hogy mi van forgattyús házba. Na mindegy, tehát itt van ez a fostalicska, érted, azt egy rúgás, aztán megy. Mint említettem, ma nem egy rúgásra megy, a többi csak mellé dumálás. Jó, úgyhogy majd ezt is mókolgassuk, de szerintem ezt rakom félre, mert ezt csak így bedobtam. Nagy unalmamba tegnap este 8 órakor, hogy beindítom. Majd megjött hozzá a karburátor, földobtam. Jó, még állítgatni kell, ugye, mert most be van állítva, ugye, légszűrő nélkül, ugye elvettem tőle az összes levegőt, de majd ugye amikor felkerül rá a folytás, maga a légszűrő az airbox-szal, ugye akkor kell adni neki egy kis levegőt, mert túl dúsan fog akkor járni. Úgyhogy, ja. Úgyhogy ezt mókolgassuk, de a Bendix-től kezdve, szóval az kár volt megvennem, mert ezzel rengeteg munka van. Aztán nem igazán fog ez nekem kifizetődni, de mindegy, bódba járni jó lesz. Jó, úgyhogy ezt a Leonardo Vinci-t megmókolgatjuk, azt utána nem is tudom, hogy mit fogunk csinálni. Valószínű, hogy azt a V2-est fogjuk csinálni. Úgyhogy azt a Super Tenerit, azt máma viszik el. A Honda is kész van, de ugye az Németország. Az Németország, úgyhogy az már jövő héten fog majd érte jönni a gazdája, ha jön érte. Remélhetően igen.
Ugye? Aztán ennyi. Ennyi jó forma. Na, császtok!